A közelmúltban egészen drasztikusan beesett az új traktorok eladásának statisztikája, ami nem véletlen, látva a mezőgazdaság jelenlegi helyzetét itt Magyarországon. Éppen ezért a gazdálkodóknak el kell gondolkodniuk azon, hogy hogyan tudnak költséget csökkenteni. Hoztunk néhány javaslatot, például a már meglévő traktorok felújítását, vagy éppen a döntéstámogató rendszerek hatékonyságát. Gribek Dani vagyok, ez itt a Hektár Vlog. Tartsatok velem! Azt látjuk, hogy a meglévő gépek modernizálásával próbálják a gazdák a költségeket csökkenteni és a hatékonyságukat növelni. Azon tudunk a legtöbbet spórolni, hogy az apámmal ránézünk, és aznap nem szervezünk oda munkát, mert ott kinesik az eső. Ahol lakunk, ott nem. Egy eltömödött hűtővel üzemelő motor és egy tiszta hűtővel üzemelő motor között 4 kW teljesítmény különbség van. Keresik a határokat, tehát az ő gazdálkodási körülményeihez mi az, ami leggyorsabban adaptálható, és minél gyorsabban megtérül. 2 hektáros gyümölcsültetvénynél ott a fagyveszély miatt lehet sokat spórolni, mert a rendszer ugye SMS-ben, e-mailben nedves hőmérsékletet előre beparaméterezve jelez, hogy mikor kell védekezni a fagyveszély ellen. Minimális volt a fronthidraulikák és hajtóművek értékesítésében való visszaesés, és ez annak volt köszönhető, hogy a használt gépekre a modernizálási irányt indították el. Saját magad fel tudod szerelni a traktornak a szelepére a szelepeket, ez egy négyszer gyorsabb leeresztés meg feltöltést tesz lehetővé. Attila, ismét itt vagyunk a TMG Reaktala életkonferencián. Hát most már lassan a hagyománynak nevezhetjük azt, hogy beszélgetünk itt második alkalommal. És hát itt van ugye egy PTG guminyomás szabályozó rendszer, tehát majd erről is lesz szó ebben a blogban. De egy másik költségcsökkentő megoldásról is akarlak kérdezni, de előtte ez a költségcsökkentés. Mindig erről beszélgetünk. És mindig arról beszélgetünk, hogy a gazdálkodóknak ezt nagyon a fejébe kéne rakni, de valahogy úgy nem megy át az üzenet. Ez még mindig nem ment? Tehát most azért az elmúlt hónapokban sem egyszerű a helyzet. Van bármi változás? Hát azt kell mondanom, hogy eljött az a pillanat a tavalyi évben, amikor megéreztük azt, hogy a nem megfelelő betakarítási mennyiségek és minőségek, valamint a piaci árak most már rákényszerítettek bizonyos gazdálkodókat arra, hogy átgondolják azokat a költségcsökkentési lehetőségeket, amiket eddig a úgymond jobb helyzetükben nem gondoltak át. Tehát azt tudom mondani, hogy a tavalyi év második felétől érezhető volt a gazdák részéről azok a megkeresések, amelyek a mi kiegészítőink segítségével időt, üzemanyagot, ezáltal költséget csökkentettek, illetve a magyar talajt is védték. És akkor mik voltak ezek a megoldások, amiket kerestek most nálatok? Nyilván, ugye említettem, hogy beszélünk majd Bogdán Gábor kollégáddal a guminyomás szabályozásról, tehát azt most vegyük ki ebből a halmazból. Igen, ami ugye a mi portfóliónkat alapvetően meghatározza, az első 3 pont függesztések, tehát fronthidraulikák és hajtóművek. Ezekre is erőteljesebb kereslet volt a már meglévő traktorokra, tehát a Tier 2-es, Tier 3-as, Tier 4-es jó állapotú gépekre is már utólagosan keresték ezeket a berendezéseket, mivel új traktorértékesítés közel 50%-kal visszaesett a tavalyi évben, ezért nem volt annyira erős az a piaci rész, viszont összességében a teljes évet, amikor az tavalyi év végén visszanéztük, minimális volt a fronthidraulikák és hajtóművek értékesítésében való visszaesés, és ez annak volt köszönhető, hogy a használt gépekre a modernizálási irányt indították el, ez az egyik, és a másik, amit a hátunk mögött duruzsoló kis CleanFix modellünk is mutatja, az a tisztító ventilátor rendszerünk, ami szintén traktorüzemeltetéshez, üzemanyagfogyasztás csökkentéshez és ezáltal
károsanyag kibocsátás csökkentéshez vezet, amivel szintén a környezetet védhetik a gazdák. Ez a költségcsökkentés milyen arányú, és hol jelentkezik mondjuk a CleanFix esetében? Nagyságrendileg egy eltömődött hűtővel üzemelő motor és egy tiszta hűtővel üzemelő motor között 4 kW teljesítmény különbség van, természetesen ugye a tiszta hűtővel üzemelőnek a javára, és hogyha ezt visszaszámolja az ember gram per kilowattórás fogyasztásra, akkor az üzemanyag fogyasztásban akár egy 3-5%-os csökkenést is eredményezhet összességében, nem beszélve arról, hogy mekkora időmegtakarítást is érhet el a gazdálkodó azzal, hogy nem kell megállnia, megvárni, amíg visszahűti a motornak a hőjét és leállítja a motort, ahhoz, hogy letisztítsa a beszívó felületeket. Ugye ahhoz viszont ki kell szállnia, egy szeles, poros körülmények között kell, hogy kitisztítsa vagy letisztítsa a beszívó felületeket. Mindezt most már egy applikáció segítségével, telefonon keresztül meg tudja oldani, akár egy gombnyomással, vagy akár automatizálva, 5 és 120 perc között bizonyos időintervallumonként, hogy ne terhelje magát azzal, hogy még erre is odafigyeljen a traktorral való munka közben. Gábor, hát veled ismét a PTG guminyomás szabályozó rendszerén, meg ennek a lényegéről fogunk beszélgetni, és teljesen megértem, ha van olyan nézőnk, aki azt mondja, hogy lehet, hogy már unja. De nagyon sok gazdálkodónál járok, és nyilván vannak olyanok, hogy ti van használják ugye, ezeket a rendszereket, de még mindig azt látom, hogy nincs elterjedve a magyarországi földeken, meg nincs benne a fejekben, miközben annyira evidensnek tűnik, hogy ezzel költséget lehet csökkenteni, talajt lehet védeni, ezek miért nem csinálja mindenki? Mi azt láttuk a tavalyi évben a partneri meg a gazda érdeklődések alapján, hogy én úgy gondolom, hogy gondolatilag ők eljutottak oda, hogy a meglévő gépparkot hogyan tudja modernizálni, úgyhogy nem új gépcserével, akár műveletszám csökkentéssel, vagy talajművelési technológia szemléletváltással, vagy különböző demóterületek, tesztterületek beállításával, de nem csak agronomi vonalon, hanem gépészet, gépüzemeltetés vonalon is elkezdett azon gondolkozni, hogy például ha a traktorát újra kell gumiabroncsozni, akkor körbe fog nézni a piacon, és a nagyobb műszaki tartalmas színvonalat képviselő abroncsok is ott lesznek az asztalon ajánlati szinten, ahol viszont ugye egyértelműen feljön a gondolat, mint a Lajos Misinél is, hogyha már VFS vagy IFS abroncsot választ, akkor ahhoz egyértelmű és evidens, hogy abroncsnyomás szabályzó rendszert is kell válasszon, hogy az adott technológiai előnyöket gépüzemeltetésben ki tudja hozni, illetve a befektetett költségek, ugye befektetett pénz minél hamarabb megtérjön, úgyhogy még a talajt is kíméli. Tehát azt látjuk, hogy a meglévő gépek modernizálásával próbálják a gazdák a költségeket csökkenteni és a hatékonyságukat növelni. De az is jól látszik, hogy keresik a határokat, tehát az ő gazdálkodási körülményeihez mi az, ami legjobban, leggyorsabban adaptálható, és minél gyorsabban megtérül. Na hol van ez a határ? És itt az egyik határ az, hogy a birtokszerkezet, hogy napon belül hányszor kell átköltözni, hányszor van érintve közút, illetve a traktor kihasználtság szempontjából a szántóföldön végzett munkák, illetve a réten, meg a szállítási munkák aránya milyen. És mi azt javasoljuk, hogyha ez az arány ez durván ilyen, tehát 50% talaj, meg 50% mondjuk közút szállítás vagy réten végzett, vagy ez az arány nagyobb arányban eltolódik, tehát hogy közúton vegyen részt a közlekedésben, akkor egyértelműen az automata rendszer irányába kell gondolkozni. Ugye az abroncsnyomás szabályozásnak a kulcskérdése az, hogy ugye a közúton sokkal magasabb nyomással kell dolgoznom, ami ugye azt jelenti, hogy gumiabroncskapásban akár a 20%-os csökkentést is elérhetem, hogyha minél magasabb nyomásra fogok közúton közlekedni, és ez akár még egy 5%-os üzemanyag megtakarítást is hozhat a konyhára, és ezzel párhuzamosan, hogyha szántóföldön dolgozom, akkor ott ilyen 10-15, akár 20%-os üzemanyag megtakarítást is bőven el tudok érni. És ezek a sok kicsi pluszokat
hogyha összeadom, akkor egy rendszer megtérülés nagyon gyorsan meg fog jönni, hiszen amikor én ezt a rendszert elkezdem használni, legyen szó kézikészletről, vagy vezetőfülkéből szabályozott automata rendszerről, a készlet használatának a pillanatától, az üzemanyag megtakarítás, és nyilván a zsebem is azonnal teljesen máshogy fogja ezt érezni. És akkor nem beszélünk még a területteljesítmény növekedésről, nem beszéltünk arról, hogy gépkezelői kényelemben, komfortban is, mind közúton, mind szántóföldön jelentős mértékű pozitív változást fog hozni, hogyha szántóföldön alacsonyabb nyomáson, közúton pedig magasabb nyomáson fogok közlekedni. Itt, amit most láttok, ez 300 euró nettó plusz 10 euró, tehát 310 euróért hazakerül a készlet, és egy oktató videó segítségével nagyon gyorsan saját magad fel tudod szerelni a traktornak a szelepére a szelepeket. Ez egy négyszer gyorsabb leeresztés meg feltöltés teszt lehetővé. És innentől fogva ez mindig rajta lesz a traktornak a szelepein, és van hozzá egy gumivédőkupak is, és igazán tényleg egy maga a kis koffer meg kényelmesen vezetőfülkében elfér. Hát akkor most elő a kockás papír, megvan, hogy mennyibe kerül mondjuk ez a kézikészlet, tudjátok a fogyasztási adatot. És az üzemanyagárakat. És az üzemanyagárakat. És a megtakarítást, amit el lehet És most már azt is, hogy ez a 10-15% szántóföldön, úgyhogy nem válaszoljuk meg, számoljátok ki, hogy mennyi idő alatt hozhatja vissza mondjuk ez a kézikészlet az árát. Várjuk a rendeléseket. Gyuri, ha azt mondom, hogy költségcsökkentés, akkor mondjuk egy meteorológiai állomás, illetve a hozzá kapcsolt szoftveres háttér, az hogyan tud segíteni a termelőknek? Több lehetőség is van, ami mindjárt adja magát. A legtöbb felhasználónk azt mondja, amikor van meteorológiai állomása, és relatíve messze van a földterület, és ott van kint, hogy szombat reggel vagy hétfő reggel, mikor felkelünk, megkavarjuk a kávét, ránézünk az applikációra, és így esőt jelez kint a helyszínen, akkor el tudjuk dönteni, hogy beülünk a pikába vagy nem. És mondjuk van konkrétan egy termelőnk, akinek 60 kilométerre van a meteorológiai állomás, egy 3000 hektáros termelő, és a sarokpontokon van kint az állomás, azt mondja, hogy hidd el, azon tudunk a legtöbbet spórolni, hogy az apámmal ránézünk, és aznap nem szervezünk oda munkát, mert ott kinesik az eső. Ahol lakunk, ott nem. Netán gépeket se küldünk oda, netán az embereinket se küldjük oda. Igen, tehát idő meg gázolajfogyasztás. Például, akkor igen. már. Aztán tavaly áprilisban a kollégák kifejlesztették a úgynevezett permetezési időablakok funkciót. Az arról szól, hogy a termelő ugye korán nélkül nyilván nézi az alapidőjárási adatokat, de összekeveri a permetet, ránéz az adott előrejelzésre és kimegy. Most kimegy a területre, mi történik? Szél jön, 20 km/h fölötti szél, eső, extrém hőmérséklet, páratartalom és nagy mérgesen visszajön. Most a permetezési időablak az abba segít, hogy ez ne történjen meg. Össze van kapcsolva a Szenkrop előrejelző rendszerével, 4 napra előre, naponta többször frissítés, szerkategóriák vannak benne a rendszerben, gombaölőszer, gyomírtószer, generikus, stb. És növénykultúrára és táblaszinten mondja meg a termelőnek, hogy mikor zöld, amikor ki mehet permetezni, mikor sárga, az kérdéses, és mikor piros, hogy ne menjen. Például, amikor a szélsebesség ezt az említett 20 km/h előrejelzi a termelőnek, akkor jobb, ha ki sem megy, hiszen akkor olyan elsodródás veszély van, ami miatt ez jelentős költségtöbbletet okozna számára. Na, ez segít megelőzni. Honnantól kezdve költséghatékony mondjuk egy ilyen rendszer üzemeltetése, mert itt például mondtál egy nagy üzemi példát, 3000 hektár. És azt gondolom, nyilván egy 4 hektáros kis gazdánál még nem biztos, hogy alkalmazható, de körülbelül mi a tapasztalatotok, hogy mi az a belépő szint? Nyilván sok mindentől függ, tényleg táblák elhelyezkedése, stb., de nagyjából honnan fogja mondjuk egy ilyen rendszer tényleg visszahozni az árát? Igen, ezt általában a termelők is meg szokták tőlem kérdezni, mielőtt döntenek. Ugye itt az a kérdés, hogy szántóföldről beszélünk, gyümölcsösről vagy szőlőből, hiszen a rendszer mindenhol használható. Konkrét például egy 130 hektáros termelő Veszprém megyében, Somlóhegytől nem messze,
másfél hét alatt döntött el, hogy beruház egy csapadékmérőbe és szélmérőbe, és tök érdekes volt hallani a döntési szempontjait, hiszen majdnem minden nap beszéltünk telefonon, és mindig elmondta, hogy mi foglalkoztatja. És kiszámoltuk, hogy az ő esetében, egyébként erre is van egy rendszerünk, amivel ki lehet számolni, hogyha beírod a vetés szerkezetedet, beírod, hogy milyen messze van a terület a központtól, nyilván az aktuális üzemanyagárak figyelembevételével a második évben már megtérült neki a befektetés, amellett a vetésszerkezet mellett, ami neki van. Nyilván nem csak 100-120 hektáros dimenzióról beszélhetünk, hanem kisebbről is, főleg, hogy most már Magyarországon több mint 650 meteorológiai állomásunk van, és a rendszer úgy épül fel, hogy lehet választani csak előfizetés saját meteorológiai állomás nélkül, fordítva mondjuk nem, hogy meteorológiai állomást előfizetés nélkül, hiszen hogyha a környéken 5-10-15 kilométeren belül van egy meteorológiai állomás, azt látja a rendszer, és mondjuk ha gazda kicsi, ilyen 5 hektáros, 10 hektáros, akkor azt is választhatja, hogy csak előfizetést vesz, éves előfizetést, és azzal látja az adott meteorológiai állomás. Tehát hozzáfér a többi adathoz. Így van, nyílt a rendszer. Szőlő vagy gyümölcs esetében nyilván ezek a hektár volumenek kisebbek, tehát akár egy 1,5-2 hektáros gyümölcsültetvénynél, ott a fagyveszély miatt lehet sokat spórolni, mert a rendszer ugye SMS-ben, e-mailben nedves hőmérsékletet előre beparaméterezve jelez, hogy mikor kell védekezni a fagyveszély ellen, és akkor indulhatnak a fagyvédelmi technológiák. Szőlőbe is mindenképpen abban segít, hogy a csapadékmérőnk és a levélszenzor egy másik kapcsolódó szoftverrel gyakorlatilag a lisztharmat és peronoszpóra elleni előrejelzést szépen már egészen a sporulációtól vagy a spóra megjeléstől kezdve feltünteti a termelőnek, hogy mikor védekezzen. Utolsó kérdésként egy picit visszacsatolnék itt a somlóhegyi termelőhöz, hogy említetted, hogy így abban másfél hétben megismerted a szempontjait. Ebből tudnál néhányat mondani, hogy mik voltak azok a szempontok, amik foglalkoztatták, és végül eljutott erre a döntésre? Igen, tehát a termelő nyilván megkérdezte, hogy a meglévő hardware állományból melyik állomások a minimum szükségesek. A szántóföldnél általában a csapadékmérő, hőmérő, ugye ez egy készülék, meg a szélmérő. Hány darab kell mondjuk 120-130 hektárra? Ugye a kérdés az, hogy ezek egybelévő területek, vagy nagyon szép szabdaltak, homogén vagy nem homogén a terület, mikor fog megtérülni? Én szerintem nyilván ugye ezt kiszámoltuk, pontosan mit tud az applikáció. Az applikáción belül melyik ezek a funkciók, amelyek az ő napi munkáját költségcsökkentés szempontjából, vagy előrejelzés, vagy munkaszervezés, vagy tervezés szempontjából segítenek. Azon kívül lát-e a környéken még meteorológiai állomást, hol vannak még meteorológiai állomások, tervezek-e még a környéken további meteorológiai állomásokat? Igen, sikeresen, hiszen magán a Somlóhegyen is szőlészeten kívül egyébként gyümölcsösben is pontosan a fagyveszély miatt, úgyhogy az légvonalba tőle 10 kilométer. Úgyhogy nagyjából ezek a kérdések merültek fel.